Tisztelt államtitkár úr, szeretnék köszönetet mondani, hogy itt ünnepel velünk március 15-én a vajdasági magyar közösséggel, és hogy elhozta számunkra Magyarország kormányának üzenetét, és hogy a további támogatásról biztosított bennünket, ahogy én is szeretném önt is, és Magyarország kormányát is arról biztosítani, hogy a vajdasági magyar közösségre nem csak az európai parlamenti választási kampány alkalmával akkor is, de máskor is minden körülmények között számíthatnak. Talán soha nem voltunk ennyien ebben a teremben március 15-én a Vajdasági Magyar Szövetség szabadkai központi ünnepségén, központi megemlékezésén, ezért szeretnék köszönetet mondani, és nagyon jól eső érzés egy színültig megtelt teremben a közönség felé fordulni, és megpróbálni megfogalmazni a gondolataimat nemzeti ünnepünk alkalmából. Haza csak ott van, hol jog is van. Ez Petőfi Sándor írta a Nép című versének utolsó verszakának utolsó előtti sorában, 1846-ban. Ebben az egy mondatban, haza csak ott van, hol jog is van, meghalljuk a magyar történelem minden fényes és tragikus eseményét, a nemzet szabadságáért, a nyelvért, a kultúráért vívott minden küzdelmet, az elnyomást, a felkeléseket, a csatákat, a megtorlásokat. Évszázadokon át látjuk az utatmutatókat, a bölcseket, a bátrakat, az árulókat és az áldozatokat. A haza megteremtéséért és megvédéséért folytatott állandó küzdelmét a magyar nemzetnek. Ország, haza. Sok ország van, de haza csak egy van, és ezt a hazát nekünk kell megteremtenünk, és nekünk kell megóvnunk. Otthon az, ahova hazamegyünk. De milyen csodálatos a magyar nyelv, mert a haza viszont az, ahol otthon vagyunk. Éppen ezért nekünk mindannyiunknak mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy 1000 éves szülőföldünkön otthon lehessünk, otthon érezhessük magunkat, hiszen Petőfit idézvén még egyszer, haza csak ott van, hol jog is van. Meg kell teremtenünk a jogainkat, és a jogainkkal élnünk kell. 1848. március 15-ét történelmünk meghatározó eseményét ünnepeljük ma, amely nélkül a magyar nemzet sorsa teljesen másképp alakult volna. Ugyan megelőzte a reformkor 1825-től, megelőzte a programalkotás, megelőzte Kossuth Lajos március 3-án elmondott programjellegű beszéde 1848-ban, amely megfogalmazta az ellenzék követeléseit, de 1848. március 15-e nélkül, az ifjak bátorsága nélkül és kitartása nélkül ma a magyar nemzet nem ott tartana, ahol tart, és a magyar nemzetet nem a győztes nemzetek sorában tartanák számon Európában. 1848. március 15-én a magyarság modern értelemben nemzetté vált, de annak ellenére, hogy ez se lenne kevés, ennél sokkal több történt. Megteremtődött, megteremtették a parlamentáris Magyarországot, lebontották a feudalizmust, és olyan értékeket adtak Európa népeinek, amelyeket ma is a civilizáció legfőbb vívmányai között tartunk számon. Az áprilisi törvények, a március 15-i békés forradalom megnyerését követően biztosították a polgári fejlődést, azt a fejlődést, amely egészen az első világháború kitöréséig a mi vidékünkön is, Szabadkán is, Újvidéken is, Zomborban is, Nagybecskereken is, Pancsován is, azt a fejlődést eredményezte
gazdasági és kulturális értelemben, amelyből nagy mértékben még ma is táplálkozunk, és amelynek értékeit tárgyi értelemben is és eszmei értelemben is megpróbáljuk megőrizni. 1848-nak köszönhetjük nemzeti önazonosságunk megtartását, de 1848-nak köszönhetjük a szabadságba vetett hitünket, az önbecsülésünket, és a kivívott tisztelet következtében pedig azokat a boldog békeidőket, amelyekről az előbb beszéltem. De 1848-nak köszönhetjük a példát is arra, hogy az elnyomást nem kell tűrni, hogy a célért küzdeni kell, és érdemes küzdeni. 1848-nak köszönhetjük a példát arra is, hogy az összefogásnak eredménye van, az egységnek pedig ereje. Az ellentétek háttérbe szorításáról szólt 1848, a dicsőséges forradalom és szabadságharc. Néhány idézet szemlélteti a leghívebben azt, hogy micsoda ellentéteket kellett háttérbe szorítani. Széchenyi így fogalmazott: Batthyányit és Kossuthot kell támogatni, hallgatnia kell minden gyűlölségnek, ellenszemnek, minden becsvágynak. Deák pedig ezt mondta: a túlzott merészség több kárt okozhat, mint a túlzott óvatosság. Kossuth pedig ment előre Petőfivel, és sodortak volna el mindent, ami az útjukba botlott. Azt is mondta Széchenyi, hogy akit magyarnak teremtett az Úristen, és nem fogja pártját nemzetének, nem derék ember. Éppen ezért mindannyian azt keresték, hogy miben tudnak hozzájárulni az ügy sikeréhez, hogyan tehetnek a nemzet érdekében, hogy Széchenyi szavaival derék emberek legyenek. Hát derék emberek voltak ők mindannyian. Ugyanis nem szobákban ülve vádaskodtak, arról beszéltek vagy írtak, hogy mi nem jó, és hogy soha semmi nem jó, és soha semmi nem is lesz jó, mert ők a nemesek vagy a tanultak, ahogy ma mondanánk az értelmiség, hanem összefogtak és szolgálták a nemzet ügyét. Nem elemeztek és találgattak, nem észvertek, hanem odaálltak és húzták a nemzet igáját, hogy levethessük a rabigát. Az elmúlt 4,5 hónapban mi is összekapaszkodtunk, összeszorítottuk a fogunkat, ahogy apám mondta, mentünk és csináltuk. Köszönöm mindenkinek, hogy ez így volt az elmúlt 4,5 hónapban. Köszönöm a Vajdasági Magyar Szövetség minden tagjának, aktivistájának, szimpatizánsának, szavazójának, és köszönöm a Vajdasági Magyar Közösség egészének, hogy az elmúlt 4,5 hónapban meg tudtuk őrizni politikai önállóságunkat, és olyan választási eredményt tudtunk elérni, amelyet elértünk december 17-én, amelynek köszönhetően növelni tudtuk a szavazatszámunkat is, és a mandátumszámunkat is annak érdekében, vagy azt eredményezve, hogy a Vajdasági Magyar Közösség a szerbiai belpolitikai palettának továbbra is megbecsült része legyen a Vajdasági Magyar Szövetség képében. És köszönöm a felhatalmazást, hogy a vajdasági magyarok felismerték, mint eddig még mindig, hogy kikre számíthatnak. Mi a tanulsága az 1848-as forradalomnak és szabadságharcnak? Egyrészt azt, hogy a bátorság erőt eredményez, ezért kell nekünk ma is kiállnunk a jogainkért, ezért kell érdekeinket érvényesítenünk. Az is tanulsága március 15-ének, hogy szövetségesek nélkül a célok nem valósulhatnak meg, ezért van szükségünk erős szövetségekre Magyarországon és Szerbiában is, a Fidesz-KDNP pártszövetség színeiben Magyarországon, és a szerb haladó párt színeiben Szerbiában, hiszen
szövetségek nélkül nem lehet eredményeket elérni. Ahhoz viszont, hogy szövetséget lehessen kötni, ahhoz erőre van szükség, és ahhoz arra van szükség, hogy azoknak, akik a mi szövetségeseink, legyen kivel szövetséget kötniük. Hiszen Deák Ferenc úgy mondta, közös viszonyokat egyenjogú felek között csak kölcsönös bizalommal lehet elintézni. Ez a kölcsönös bizalom megvan, és napi szinten kitapintható a magyar-magyar partnerség formájában is, és a szerbiai belpolitika formájában, képében, esetében is. Nem csak a tanulságokról kell beszélni, hanem a célokról is. És a célok ma is azonosak, ugyanazok a céljaink nekünk is, mint Petőfinek, Jókainak, Kossuthnak, Széchenyinek, Deáknak vagy a reformkor nagyjainak, hiszen haza csak ott van, hol jog is van, tehát a hazát kell megőrizni, és a jogainkért kell küzdenünk. Az oktatás, a kultúra, a tájékoztatás, a nyelvhasználat terén. Köszönet a Magyar Nemzeti Tanácsnak, hogy ezeken az identitás megőrzést szolgáló fontos területeken partnere a Vajdasági Magyar Szövetségnek, és egy eszköze a jogaink kivívásának. Kivívtuk, megvédjük, érvényesítjük, fejlesztjük jogainkat közösen, küzdünk a biztonságért, 8 évig tartott, de októberben eltűntek végre a migránsok az utcáinkról, azon leszünk, hogy a jövőben is ez tartósan így maradjon. Mindezért fontos az önálló megmérettetés, a függetlenség, a célokért pedig a partnerség, amelyet nem győzök hangsúlyozni. És szükség van álhatatosságra, szívóságra, kitartásra, és talán mindez eredményezi azt, hogy Budapesten a vajdasági magyar modellt példaként emlegették nem is olyan régen, nagyjából 2 héttel ezelőtt a misszió vezetői értekezleten Szijjártó Péter miniszter úr és Magyar Levente miniszter helyettes úr jelenlétében. A Vajdasági Magyar Szövetség elvszerű politikája Szerbia és Magyarország viszonyainak rendezéséhez, majd partneri együttműködéséhez vezetett, és azt követően, hogy 10 évvel ezelőtt a történelmi megbékélésként emlegetett folyamat eredményeképpen eltörlésre került sok más Európai Uniós tagországgal ellentétben a kollektív bűnösségnek az elve a szerbiai jogrendben, ma már közös infrastruktúrális fejlesztésekről, határátkelő bővítésekről, vasútvonalakról, vegyes vállalatokról és egyre izmosabb külkereskedelmi mérlegről tudunk beszélni. És ki mindezeknek a folyamatoknak a haszonélvezője? Hát a magyarországi szerbek, a szerbiai, a vajdasági magyarok, Magyarország és Szerbia minden polgára. Ennek így kell lenni a jövőben is, és mi azon leszünk, hogy ez így legyen a jövőben is, nincs semmi ok arra, hogy ez másképp legyen. Mindez azért is lehetséges, mert van elvünk és hitünk, mindig is volt, most is van, és lesz is, hiszen Petőfi Sándor maga is ezt javasolta a Ha férfi vagy légy férfi című versében, hogy legyen elved és hited. Mik a kihívások? Egyrészt mindig, minden nap újra és újra meg kell küzdenünk, ahogy a 48-as szabadságharc résztvevőinek is, és jól kell csinálnunk, meg kell szolgálnunk a közösség tagjainak a bizalmát, és ezt a felhatalmazást meg kell tartani olyan körülmények között, amely körülmények között a szerbiai belpolitika működik, minden évben választási év van. Az idén is vár ránk legalább 2 megmérettetés, egyrészt az európai parlamenti választások, másrészt az önkormányzati választások. Az Európai Uniós választások esetében az a feladatunk, hogy az előző választási megmérettetésekhez hasonlóan a Fidesz-KDNP pártszövetség számára biztosítsuk a vajdasági magyar közösség szavazati jogával rendelkező része támogatásának a 99%-át,
Másrészt pedig az a feladatunk, hogy európai parlamenti képviselőt küldjünk a brüsszeli parlamentbe, az európai parlamentbe, annak érdekében, hogy ne csupán a magyar állampolgárok jelentsék a normalitást, hanem legyen ott egy szerb-magyar kettős állampolgár is, annak érdekében, hogy lássák ott Brüsszelben, hogy azért Európának vannak olyan szegletei, amelyekben nem mondtak le az európai értékekről, és mi Európára nem múzeumként tekintünk, hanem egy olyan értékforrásként, amelyből szeretnénk táplálkozni évtizedek és évszázadok múlva is. Ehhez bizony arra van szükség, hogy június 9-én olyan képviselők kerüljenek az Európai Parlamentbe, akik értik azt, hogy miről szól és miről kell, hogy szóljon Európa. Emellett pedig egy önkormányzati választás is vár ránk. Nagyon egyszerű a feladat, meg kell őriznünk a hit főállásokat, és bővíteni kell azokat, annak érdekében, hogy helyi szinten is megfelelő képviselettel rendelkezzen a magyar közösség Vajdaságban, ne csak országos, tartományi és európai parlamenti szinten. Mindenről, sem a Vajdasági Magyar Szövetség eredményeiről, sem a követendő példáról nem beszélhetek anélkül, hogy ki ne hangsúlyozzam Pásztor István érdemeit mindezekben. A VMS előző elnöke álhatatosan szolgálta közösségét, kitartó munkája, hozzáértése, diplomáciai készsége, vitték a VMS nagy valómenű, egész vajdaságot fejlesztő, határon átívelő és országközi projektjeit sikerre. Ő volt az, aki a magyar pártok közötti összefogást nem csak kezdeményezte, meg is valósította. Ezt az összefogást a Vajdasági Magyar Demokrata Párt, a Magyar Egységpárt és a Vajdasági Magyar Szövetség között óvjuk és fenntartjuk a jövőre vonatkozóan is. Ő volt az, aki megtalálta a hangot a szerbekkel, megalkotta a szülőföldön való boldogulásunkat támogató leghatásosabb eszközt, Vajdaság gazdasági fellendítését az identitás megőrzés mellett. Rendíthetetlenül hitt a közösséget megtartó munka értelmében olyannyira, hogy Orbán Viktor szavaival a lehetetlenre vállalkozott, és aztán sikerült neki. Széchenyit és Deákot tartotta az irodájában a VMS-ben, mint ahogy ezt sokan tudják a jelenlevők közül, és talán a tévénézők és a rádióhallgatók közül is. De Széchenyi és Deák mellett volt benne bizony Kossuthból is, Kossuth kérlelhetetlen határozottságából és magával ragadó lendületéből. A beszéd után az Itt az idő című, nem szeretném a Németh Imre kenyerét elvenni, de az Itt az idő című műsort fogjuk megtekinteni Brezovszky Roland rendezésében, és hát bizony itt az idő. És hogy ne csak reformkori idézeteket hozzak ide, egy S. Nagy István és Máté Péter idézettel szeretném a gondolataimat zárni, csak prózában, ha megbocsátják. Most élsz, most vigyázz, hogy jól csináld, mert a legapróbb hibád megbosszulja önmagát. Hát csináljuk jól. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza!